Sziasztok! A korábbi videóban bemutattam egy kísérletet, amelynek során a következőket mondtam el. Egy képzeletbeli kísérletről volt szó. Vettünk egy 20 kg-os arany tárgyat, rátettem a mérlegre, arra pedig egy nagyon hosszú, a talajra merőleges műanyag rúdat tettem rá, és megmértem. Majd a mérést megismételtem úgy, hogy a műanyag rúdat merőlegesen a mérlegre ráhelyeztem, és annak a felszínére helyeztem a 20 kg-os aranytárgyat, és így is megmértem. És akkor azt feltételeztem, hogy amikor az aranytárgy volt közvetlenül a mérlegen, akkor nagyobb a súlya a rendszernek, mint mikor felül van az aranytárgy. No, mivel a múlt héten benn volt egy jó barátom, Nagy Sanyi, és beszélt a homokórákról, ő elmondta, hogy a homokóra, amikor működésben van, akkor a súlya kevesebb, mint amikor beállt. Ennek kapcsán eszembe jutott egy módosítása a szóbaforgó kísérletnek, és elképzeltem úgy, hogy veszek egy csörlőt, aminek a hosszára egy olyan kábelt erősítek fel, aminek a hossza megegyezik a műanyag rúddal. A műanyag rúdat ráteszem a mérlegre, majd a tetejébe rárögzítjük a 20 kg-s aranytárgyat, és megmérjük együtt a csörlővel. Majd utána fogjuk magunkat, és a csőről szépen a rúdba beengedjük a 20 kg-s aranytárgyat, és amikor ráért a mérlegre, ime, akkor megmérjük megint. No, ebben az esetben megint ki tudjuk jelenteni, sokkal egyszerűbb kísérlet segítségével, hogy amikor az arany tárgy a mérlegen van, akkor a rendszernek sokkal nagyobb a súlya. Mikor a korábbi kísérletet elmondtam, nem hangsúlyoztam ki eléggé, hogy miért fontos ez a kísérlet. Ez a kísérlet azért fontos, mert ezzel igazolni lehet azt a elektromágneses gravitációs elméletet, amelyetnek az egyik formáját kiválóan angolul egyik amerikai barátommal fogalmaztuk meg, Raoult Roberttel. És emellett az is fontos, hogy ez a kísérlet egyidejűleg igazolja Einstein gravitációs elképzelését. No, amennyiben igaz ez a kísérlet, abban az esetben, ez a kísérletnek ez az eredménye, abban az esetben ennek nagyon nagy gyakorlati haszna van, mert egy új gravitációs modellt lehet elkészíteni, aminek a segítségével könnyebben lehet megtalálni a hasznos ásványokat, azok legyenek a Föld felszínén, vagy legyenek a Holdon, vagy éppen a Marson. Akinek tetszett a videó, az lájkolja, vagy iratkozzon fel a csatornámra, és kommentálja, hogy ő szerinte mi várható ezen kísérlet esetén. Jól képzeltem el, vagy nem jól képzeltem el. És azt is elmondhatja, hogy ő szerintem milyen eredmény várható. Nagyon köszönöm, sziasztok!